Azt mondják, hogy az erdő legsűrűbb részén él egy magányos lovas. Senki sem tudja a nevét, senki sem tudja, honnan jött, és senki sem tudja, hová tart. Vannak, akik szerint egy régen elesett seriff szelleme, mások szerint egy fejvadász, aki sosem tért vissza az utolsó küldetéséről. Éjszakánként hallani lehet a lova patáinak tompa dobogását, de mire bárki utána eredne, csak a köt fájtlan marad utána. A vidéken azt suttogják, hogyha egyszer az utat keresztezi az övét, nincs menekvés számodra. Nem ránt fegyvert, nem fenyeget, csak rád emeli a tekintetét, és feltesz egyetlen egy kérdést. Ha az igazat mondod, még aznap este hazatalálsz, de ha a hazugság hagyja el a szádat, elnyel a sötétség, és soha többé senki sem lát viszont. Mire felkel a nap, csak a lovar tér vissza, nélküled. Az idősek ezért mindig azt tanácsolják az utazóknak, hogy naplemente után kerüljék el azt a vidéket. Mert amikor a szél elhallgat, és a hollók is elrepülnek, valahol a fák között újra elhangzik egy ló lassú vágtája.